Sziasztok, üdvözlök mindenkit újra itt a csatornában, én Petra vagyok, és a mai napon elhoztam nektek a House Flipper következő részét. Oké, szóval, van elég sok felkérésünk egyébként, van 5 darab, és haladjunk sorba, én azt mondom nektek, hogy szerintem haladjunk sorba. Oké, Bán Mihálytól jött egy üzenet, téma, szeretnélek felfogadni egy ház felújításához kis pofa? Szia, szívből üdvözöllek, nagyon örülök, hogy felállt. Van egy unokahúga, aki művész, a lakása is úgy néz ki, mint egy karácsonyfa, de komolyan a színvilág a szörnyen bántja a szememet, már nem bírom. Dühös miatta ki kell festeni az összes falat. Ennyi. Ki kell festeni az összes falat. Rendben. Oh, de jól néz ki. Nekem tetszik ez a nappali. Igen, ez a nappali. Csini házikó. Na, akkor ez lesz halvány citrom. Többit még meg sem nézem, mert felesleges. Haga. Halvány. Okay, ez kell nekem. Ez legalább fejlesz, ezzel legalább fejlesszük majd a képességeinket. De nézzük meg egyébként, hogy van-e valami képes. Van. A takarításban ultra hiper felmosó 2018. Oké, okay, szerelő. Aranykéz. 100%-kal gyorsabb szerelés. Hát, vakolás. Nem vakoltunk még, úgyhogy nem tudom. De ez a mostani feladat szerintem sokat fog dobni a festésünkön. Úgyhogy kezdjünk bele. Kettőt is lehet, ugye? Nem mindig. Csak amikor sikerül. Mindent megcsináltam? Jó. Amúgy ez a szín tényleg borzalmas, mert egy ezen narancsárga. Én úgy utálom a narancsárga falakat, hogy ez valami eszméletlen. Remélem elegendő lesz a festék. Kész. Oké, akkor menjünk ide. Ez itt nincs feladat. Jó, akkor ide. Álmos fehér. Oké, akkor álmos fehér. Ez az a hülye kék, aha. Nem értem, hogy ez miért fehér. Úgy tetszik egyébként, hogy amikor a henger felveszi a festéket, akkor megnő. Ez tök menő szerintem. Elfogyott a festékünk. Hát persze, hogy elfogyott. Oké, okay. Na. Akkor jön ez a szoba. Ez a világos barack. Világos barackot akarok. Világos... barack. Igen. És ehhez szerintem rögtön kell kettő, úgyhogy nem tudom, hogy miért a vegyél még többet mentem, miért nem a vegyél még többet mentem, de mindegy. Tutira kell ehhez kettő, tehát ez, ha az előhöz kellett kettő, akkor ehhez is kell. Úgyhogy ez a szín eléggé sötét volt egyébként ide. Úgyhogy ez jó döntés, hogy így úgy döntött, hogy ezt lefesteti.
Meg amúgy mik ezek a undorító, világító rózsaszín izék, amik így átlátszanak? Ez elég érdekes. Nagyon érdekes. Sőt, ez lehet, hogy három is kell. Három vödörnyi festék. Egy már el is fogyott. Nem mondod, hogy ehhez elég volt a... Hűha, 99%-ra van csak meg. Hol rontottam el? Miért csak 99%? Ja, ez. Aha, megvan. Oké, megtaláltam. Yeah, végeztünk. Oké, pont a kettő így elég volt, úgyhogy ez teljesen szuper. Menjünk ki, és nézzük meg ezt a szobát. Jesszusom, de zöld. Úristen a szemem. Jesszusom. Na jó. Világos barack. Ó. Ez is világos barack. Ez is világos barack. Akkor hozzuk ezt először. Bár tutira kelleni fog. Majd másik is. Hát remélem tetszeni fog a megrendelő unokatestvérének. Ez a színvilág. Menni kéne még egyet. Mert hogy ez elfogyott. Nézzük már meg, hogy kaptunk valami fejlesztést. Nem. Mennyi kell még? Ti még 18 kifestett fal. Hát ez jó lesz. Ez hamarosan meg lesz. Ó. Yes! Na, most vegyünk valamit akkor. Fess egyszerre három falat, fess egyszerre négy falat. 50%-a gyorsabb festés. Inkább. Ups. Ezt mindig bekajálom. Százalék. Na nem mondod, hol? Ne csináljuk. Kérem szépen. Á, szuper, megtaláltam. A feladat 100%-ban teljesítve. Ennyi volt. Nincsen több dolog, amit kell csinálni. Ó. Hát itt szerintem semmit nem kell. Jó, minden feladat befejeződött. Szuper. Örülök neki. Nagyon örülök neki. Drága modern tárgyak. Na. Oké. Olyan fura, hogy ilyen üres a házunk. Na, csináljunk még egy. Már 8. Úristen! Oké, várj. Ez miért piros? Ez fontos? Szükségem van egy bunkerre. Vagy ez nem az a veszélyes szerek jel? Nem tudom. Mindegy. Még egy fürdőszoba. Tiszteletem, vettem egy nagy házat, amiben szeretnék egy második fürdőszobát. Már egy hét lakhatás után egyértelmű volt a hiánya, tovább nem bírom nélküle. Konyha mellett van egy tökéletes terület a fürdőszobának, és néha talán a szükséges csatlakozók is megvannak. Mellesleg ki kell festeni a falat a hálószobában. Üdvözlöm, Vörös Eduárd. Jó. Szóval a konyha melletti rész. Oké. Szerintem ez lehet a konyha melletti rész, amit majd hát kell alakítani fürdőszobának. Ó, de... Mekkora házad van, öcsém? Ó, nézzem! Úristen! Jó, ez itt egy háló. Ikás bútorokkal. Na, csukd már be. Jó, ez itt a pici konyha.
Érdekes, miért ilyen pici a konyha egy ekkora házban? És itt pedig, Isten, még egy folyosó. Jó, itt van egy fürdő, itt van a háló, de csini, hát ez nagyon, nagyon, oké. Itt kell majd módosítani a falat. Itt van egy nagy háló, itt van egy kisebb ilyen tévénézős, és itt van igen, és itt pedig egy gyerekszoba. Jó. Szín, bájos levendula és világos levendula. Oké, akkor először csináljuk meg. Mi kell? Bájos levendula és világos levendula. Bájos levendula és világos levendula. Jó, két színűre kell festeni. Bájos levendula és világos. Oké, ez a kettő nagyon szép szín egyébként. Most azon gondolkodok, hogy tartsam meg ezt a csíkot itt, de nem tartom meg, mert nem. De úgy lesz, hogy ez a fal lesz sötét, ez a kettő. Még nem tudom. Akkor először ezt kifestjük. Remélem elég lesz a festék. Remélem ez így pont elég lesz, hogyha az egyik hosszabbik oldalát festem ki a szobának, plusz az egyik rövidebbet. Ezen gondolkodok. Szerintem pont elég lesz, és akkor a másikból is pont elég lesz, és nem kell vennünk még egyet. Yeah! Kész. Ez kész van. Jó, akkor most jöhet a másik, amiből ugyanennyi kell. Cuki lesz. Cuki. Hups. Ez sötétebb lett, mint gondoltam. Már megint, végül is az lehet sötét. Még jól is néz neki. Nem tudom. Hát ez meg megint a sötét. Hát én ezt akarom. Na jó, nem fogunk szórakozni itt a színekkel, tökre jó ötleteim lennének, de most azokat nem fogom megvalósítani. Majd esetleg a későbbiekben. Készen van? Jó, akkor ezeket eladhatjuk. És akkor melyik falat kell? Ezt a falat? Ki kell ütni? Én kiütöm neked szívesen. De akkor várjunk, ezt az ajtót előbb eladom. Mondom, az ajtót előbb eladom. És akkor kiütöm a falat. Nem tudom, hogy ehhez amúgy miért kell kiütni a falat, de lehet, hogy egy kisebb ilyen átalakítást akar végezni. Csak azt nem elfelejtettem megírni. Mert lehet, hogy... Ezzel a kővel, ezzel a nagy izéval nagyon kell vigyázni. Bocsász, beleütöttem. Sajnálom. Eltűnsz onnan? Igen, eltűnik. Jó, és akkor melyik a másik, amit kell? Ja, ez. Ja, így egybe akarja nyitni a kettőt, izét? Jó, akkor viszont ezt úgy kell csinálni, hogy valahogy így. Igen, és még itt is. Kész. Jó. Itt is van még. Ezt az egyet még ki akarod üttetni velem? Előlem, akkor kiütjük. Azt majd meg... ez meg teljesen lerombolódott. Na jó. Ezt is kiütjük, azt a helyére rakunk. Másikat. Hát... Tessék, visszafalasztam neked, és még jól is néz ki, talán kicsit. Jó, mit kell csinálni? Jó, és akkor itt... töröld a tárgyat. Oké, a garázspolcokat törölni kell. Helyezd fel farbul...
Micsoda? Helyez... Oké. Falburkolat először, jó? Falburkolat. Kerámia fali csempe. Szürke. Kerámia fali csempe. Szürke. Na várjátok, itt lehet fejleszteni. Oké. 50%-a gyorsabb építés. Oké, mi kell? Kell. Kerámia. Kerámia fali csempe szürke. Ez kell. Lerakjuk. Hogy kell? Csempézés és burkolás. Nem akarok falat fúzni. Hogy kell? Csomag csempe. Itt van. Igen. Osztott figyeled! Az igen, öcsém! Ő... És kell egy olyan, hogy kerámia csempe szürke egyébként. Amúgy olyan is kell. Kerámia csempe... Hát jó, ezt majd. De azt viszont nem tudom, hogy hova kéne rakni. Jaj, most miért izélom? Nem kell hozzá semmi ízé, amiben ugye megragad a cucc amúgy. Én nem tudom, hogy ez hogy legyen egyébként. Ugye ezt megcsinálom, aztán maximum elhelyezem a WC-t meg a többit. Mert azt hiszem ide... Ide WC kell. Oda nem tudom. Zuhanyzó, ide pedig lefolyó. Maximum ezt megcsinálom, aztán a többit másikkal, de nem tudom, hogy hogy kéne. Nem tudom, hogy hogy néz ki jól. Lehet, hogy ide kéne még egy sor ilyet. Lehet, hogy ez úgy jól néz neki. Aztán nézzük meg, hogy mi ez a kerámia csempe szürke. Az hogy néz ki? Ja, ez a padlóra? Ez a padló? Mert akkor jó. Bal kezem foglalt. Vegyél még többet. Jó, akkor ezek szerint ezt végig kell rakni. Hát ez tök érdekes. Oké, elfogyotta. A csempém. Úgyhogy veszek újat. Hát ez eléggé unalmas kezd lenni egyébként, hogy nem tudom, hogy így csempézek. Na jó, hát azt kell mondanom, hogy elég szarul néz ki az, hogy körbe van csempézve nem tudom, ezt nem be magyarul, az ablak. Szóval csoda, hogy a párkányt nem kellett becsempéznem, de mindegy. Szóval akkor most kell nekünk egy zuhanyzó, tehát zuhanyzót sem szereltem még be. Zuhanyzó, beépíthető zuhanyzó. Miért nem jó ide? Itt így ide kell rakni. Elnézést. Ezeket először elő kell készíteni. Igen, de akkor az összes többit is elő kell készíteni valószínűleg. Neki ezeket csavarni. Ezt is. És akkor azt mondja, hogy lehet, hogy jó lesz ide egy fürdőszoba, amikor ilyen sok ilyen... jó. Mindegy, biztos, hogy jó ide. Hát most nem szerelem fel. Mi kell nekünk még? Toalett. Kell nekünk egy WC. Toalett. Toalettként van itt meg WC-ként. Beszerelhető WC. Standard. Tök egyszerű. Ez meg mi volt ez lefolyó? Akkor kell nekünk egy lefolyó is. Akkor most kezdjük ezzel. Aha. Mert hogy ilyet még nem szereltem. Igen. Ez itt a kis lába. Igen, az ott bemegy. Azt ott becsavarom, ez a lefolyó része. Azt úgy be, azt oda, azt le,
Azt rá. Az be... Jaj, de aranyosan betekeredik. Azt rá. Igen. Á, hogy itt vannak ilyen kis rejtett izék. Aha. És kis fogantyú neki. Azt hittem, kész van már. Jézusom. Ez is kis fogantyúka neki. Igen. Ezt már csináltam valahol. Nem tudom, hogy hol. De lehet, hogy nem. Nem tudom. Oké. Legyen. Kész van. Új ügyességi pont. Szuper. Akkor most felszerelem ezt. WC-t sem szereltem még fel. Ha! Szépen lecsukjuk a tetejét. Úgy. Jó, ezt már csináltam. Bár még itt sem emlékszek, hogy mit kell csinálni. Ezt tudom, itt, aha, és ott meg nem fog megjelenni először. Igen, és ott van. Ja. Igen, azt is be. Azt oda. Aztán ezt rá. Azt oda. Akkor ezt oda. Ezt rá. És ezt oda. Ezt le. Ezt is le. Azt oda. Be. Így. Kész. Hú. És még egy tükör. És kégeztünk. Teljesen szuper. Tükör. Egy teljesen sima tükör kell nekem. Teljesen jó lesz. Ide. Kész. Oké. Van még valami feladat? Itt valami? Itt valami. Mindent megcsináltam. Á, szín álmos fehér. Hát persze. Festeni kell. Oké, elég sok pénzünk van amúgy. Álmos fehér. Vedd meg most. És kezdjük. És pont nem elég a festék. Ezt is köszönöm, nem hiszem el. Mi? Most eladtam. Kész. Na, oké. Valahol még valamit kell. Itt. Itt nem kell semmit. Oké, ott se kell semmit. Itt. Semmit. Itt. Aha, itt. Így. Ég kék. Ég kék. Ég kék. Vajon ez milyen lehet? Ó! Hát ezt inkább tengerkéknek mondanám, de... Igazából ég kék is lehet. Nekem mindegy. Elfogyott. Persze, hogy elfogyott. Miért is ne fogyna el pont az utolsó pici simításoknál? Készen van. Minden feladat befejeződött. Jó. Akkor ennyi voltam. 100%-ban teljesítettem. Még nem figyeltem, hogy mennyi pénzt kaptam, de 100%-osan teljesítettem. Szuper. 65 000 van. Oké. Hát lehet, hogy most ez a... ez a videó hosszú lesz, de csináljunk meg még egyet. Fürdőszoba és műhely. A nagymama, aki éveken át velünk lakott, sajnos nemrég elment. A szobája hónapok óta üresen áll, ezért elhatároztuk a férjemmel, hogy átalakítjuk. A férjem egy külön szobát szeretne a szerszámainak, én pedig egy másik fürdőrossz szobára vágyom, mert ha bár nem kicsi a házunk, csak egy fürdő van benne. A gyerekeink lassan felnőnek, és reggelente elfoglalják a fürdőszobát. Kérem, dobjon ki minden fölösleges dolgot a nagymama szobájából, építs egy falat, ami ketté osztja a helységet. A már meglévő fürdőszoba pont a nagymama szobája fölött van, szóval nem lehet gond az új fürdő felszerelésével. Azt szeretném, hogy elegáns legyen és praktikus. Oké, ez a ház brutál nagy, gyerekek. Tehát ez valami. Ez valami. Oké, menjünk akkor. Úristen. Emelet is van. Hadd nézzem már meg az emeletet. Szóval itt van a fürdőszoba. Itt van egy szoba. Itt van egy gyerekszoba. Hát, hamarosan felnőnek, és ilyen pici gyerekbútorok vannak ott. Ide kéne... Nem ide. Ez egy öltöző.
Azt írja. Jó. Itt fönt egyébként nem kell semmit csinálnunk. Itt van a garázs. És itt van egy ajtó. Ó! Az hogy? Na jó, ide majd visszatalálok. Szóval itt van a bejárati ajtó, itt van a konyha. De szép konyha. Konyhából nyílik egy... Már meg igen, mellette van egy nappali. Jó. És akkor itt... van egy másik konyha, akar ez lenni? Ez itt a nagymama ilyen saját kis lakrésze? És itt van a... aha. Ez a nagymama saját kis lakrésze szerintem. Jó. Akkor töröljünk. Képeket kell először törölni, ahogy látom. Még több képet kéne. Pedig ezek szép képek. Ez is képnek számít. Nem játszunk a tolvaj szimulátorra, mi? Kinek nézel engem? Ez erkölcstelen. Ez ki mondta nekünk? Váza. Tolvaj szimulátor, azt mondja. Itt van még két váza. Állólámpa. Klasszikus komód. Kredenc. Az nem tudom, hogy ez-e az. Ez. Ez R.O. Jó, hát mindent akkor eladunk, basszus. Hát engem nem érdekel. Módosítom a falat először akkor. Ó, ide lehet egy WC-t rakni. Ja, bocsánat, bocsánat, bocsánat. Na. Akkor ez lesz a fürdő. Akkor itt, ide kell a falat szerintem. Úgyhogy csináljuk meg a falat oda. Csak kéne ennek lehet... Ja nem, nem kéne. Mert ott van végül is a garázs. Garázsból be lehet majd oda menni, úgyhogy ne, jó lesz az ott úgy, ahogy van. Majd úgy értem, hogy nem kell ajtó, mert ugye a garázsból a szerszámos akármibe be tudnak menni. Körszőnyeg. Szerelt fel az eszközt. Körszőnyeg. Várjunk. Felszerelem először akkor az eszközöket, szóval kell a WC. Miért izélgatom? Na várjátok, először fejlesztjük magunkat. Magasabb fizetés. Plusz 50. Rendben. Akkor szerelő. Vakolás. Burkolót akarom. Jaj, várjunk, WC-t kellett volna. WC. WC. Beszerelhető WC standard. Felszereljük. Kész. Akkor ide egy zuhanyzó kell. De ezt először ki kell csavarozni. A zuhanyzó az nagyon sok lépéses, ezt nem szeretem. Nagyon nem. Beépíthető zuhanyzó. Szereljük. Kész, végre. Kinyit. Oké. Működik. Működik. Mosógép. Mosógép. Ja, előbb... előbb ezeket is el kell fordítani. Jó, akkor most. Mosógép. Jó, és akkor ide még egy kád. Még egy kád kell. Itt kell valami, aha. Na, kádat se szereltem még fel. Úgyhogy, hát igen. Az is majd érdekes lesz. Hol van egy kád? Beépített ovális. Oválist akarok? Legyen ilyen nagy. Azt mondta nekem, legyen drága, vagy mit mondott, úristen. Úristen, ez elég bonyolultnak tűnik. De igen, szóval azt mondta, hogy legyen ilyen drága, elegánsot mondott, elegánsat. Úgyhogy elegáns lesz, cicám. Elegáns lesz. Nagyon elegáns. Úgyis úgy néz ki, hogy sok pénzetek van. Úgyhogy biztos ilyen körülmények között akartok élni. Ha megtehetitek. Ó, hát milyen csinin néz már ki, és ez is milyen... Ó, nagyon jól néz ki. Még egy eszközt fel kell szerelni. De mit? Ezt el kéne nem mozgatni. Aha.
Aha, jó, akkor tudjátok mit? Ez így nagyon stilós lesz, stílusos, mert hogy a falat nem fogom átfesteni, mert ezt nem kérték, majd ők megcsinálják. Viszont itt lesz ez a kis akármi, és ez így tök jól néz ki. Na nézzük. Ez egy nem tudom micsoda. Ja, egy lefolyó. Gyorsan veszek egy lefolyót. Fejlesztenem kéne a szerelést is, hogy gyorsabban szereljek, mert ez elég lassú nekem. Talán a lefolyó a legkönnyebb egyébként. És kész. Ó, hát elég kis csórin néz ki szegényem a kurva nagy, elnézést a nagyon nagy fürdő mellett, eléggé gázul néz ki, de aranyos. Kell egy körszőnyeg. Úgyhogy körszőnyeg. Milyen legyen? Várjunk, van mintás? Nem mintást akarnak. Szerintem sima fehéret akarnak. És nem tudom, hogy hova. Ide. Ide. Hát ahogy kijönnek a fürd... Na, izéből biztos. WC papír tartó. Na, ilyen is van külön? Tényleg? WC papír papír tartó. De kreálna WC papír tartó, vagy a többi? Basszus. WC papír tartó. Sima WC papír tartó. Le WC papírtartót kapnak, melyik oldalra rakjam. Ide rakom. Kinyit. Mit akarok ki... Ja, nem akarom kinyitni. Hagyjatok békén. Jó, a fürdőszoba kész. Elvileg. Hát igen. Majd csinálnak vele, amit akarnak. Akkor most át kéne suhanni a garázsba. Ide. Szék. Ellan. Oké, tehát. Szék Ellan. Fehérbe mondjuk. Elhelyeztem. Garázs polc. Várjunk. Ja igen. Ezt becsukom. Garázs, kettő darab garázs polcot, azt ide rakom. Elég hülyén néz ki. Nem lehet valami... Oh. Ez kéne nekem, ez a felépített fal már ki van festve. De mindegy. Így nem lesz olyan szép. De nem baj. Garázspolc. De acél vagy sima? Oké, és akkor most a másik. Oké. Standard íróasztal. Oké, ahogy akarod. Standard íróasztal. Ebből is legyen a fehér, hogyha már a szék fehér, ugye? Hát hol legyen ez? Legyen a falnál. Metamén. Befejeződött a feladat, úgyhogy biztos jó helyre. Jó lesz itt. Teljesen jó. Kész. Minden feladat befejeződött. Bevétel 10. Ó, hát ez stressküszöm. Na jó. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok a mai részben is. Remélem, hogy tetszett nektek, és remélem, velem tartotok a következőben is. Hamarosan majd elkezdek venni házat és felújítani, de egyelőre még szeretnék csinálni ilyen feladatokat. Úgyhogy tényleg még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Legyen nagyon-nagyon szép napotok. Sziasztok!